Welcome, my chosen. You have wandered, you have suffered, but you are lost no more. Ja, hogy te vagy az. For I have found you, and I offer you what you deserve. The ascension. So be at ease, forget what you think you know, and embrace this moment. A new world awaits. Aha. Okay. Na. Oh, that's a lot of Londra. So he wants us to embrace his light. Literally. Köszi szépen, Horus, igen. A Horus típusú gép. Keep up appearances in here. I'll try. Gotta pretend I look up to Londra. Yuck. Az érdekes. A feleség az elvileg színésznő volt, ugye? I'd like you to meet some old friends of mine. See, we were at the best party in town, celebrating our big win. And while everyone's attention was on me, my ex-business partner, well, he barges in, and he's jealous of our success. And he throws a drink in my face, but not a drop hit me. Because my bodyguard, Jack, he tackled him to the floor. And the others, Riley and Nolan and Parker, well, they made sure he was kicked out. But it was my Evelyn who encouraged everyone to just laugh it off. I adored them. Their dedication to me meant everything, more than any award. And it ended up being the best night of my life. I guess Londra's used to people worshipping him. Gross. Until we found Look, Walter, Aloy. I had nothing to This do with one it. is just... I have no words. Londra makes quite an impression. Na, gyere már! Mindenhol egy Londra. Ó, basszus, megvan mit akar! Hát nem csak simán el akarja hagyni a földet, hanem magával akar vinni egy rakat embert, mert hát valaki kell, aki imádja őt. Tehát ezt mondtam, hogy nincs abban semmi logika, hogy csak úgy egymaga elmenekül a földről. Mert ugye a föld felé közeleg egy veszély. Nem, vinni akar annyi embert, amennyit csak tud, és majd azok őt imádják. Mert neki van egy ilyen kis pszichés betegség, hogy imádja, ha imádják. Londra. Who the fuck is Kiral? Ah, you must be the ones Brennick mentioned. 2 more souls chosen to leave our thankless old life behind. Yes, that is us. It's Kiral, right? You were stationed on the Spark? In my former life, yes. Just one more Marine bound to a hopeless expedition. Yeah. Enough of that. As Walter says, we must forget the past. Our suffering led us here after all. And now, the ascension is almost upon us. This place is such a wonder, isn't it? I've never seen anything like it. Oh, but it is still nothing compared to what's in the Ascension Hall. You've been inside? Indeed. I proved my devotion not long before you joined us. Now I wait to be taken to what lies ahead. One step closer to the Ascension. Ja, nézzük, mi áll előttünk. You mentioned you're waiting for what lies ahead, and we're still getting up to speed, but I thought the Ascension Hall was where we needed to go. You're not the first to fail to grasp Walter's plan for us. Now that I've seen what's in the hall, my rank is secure. But there is something more that he's offering us. I just know it. It has to be why the devoted are escorted to another place. And as soon as Zeth returns, he'll take me there. I'm ready. Do you have any idea where this place is exactly?
Somewhere that brings us closer to Walter. To his embrace. Mindig nem tudom, ki az az Ed. So you've been inside the Ascension Hall. Is it as special as we think it is? I shouldn't say. I wouldn't want to deny you the same experience I had. Come on, Kiral. Just a hint? We're dying to know what's inside. I'll tell you this. It's breathtaking. Like the moment Walter first appeared before our boat, but better. Prove your devotion, and you'll see. Ja, meg hát ráadásul ugye a kvenek, azok istenként tisztelik az ősöket. És hát Londra meg egy ilyen, hát úgymond a régi földnek egyik túlélője. Londra a helyi Howard Stark? Nem, ő a helyi... nem tudom megmondani, hogy mi. Xerxes, inkább. Well, thanks for talking with us, Kiral. We should get back to learning about Walter. Yes, of course. Good luck with your studies. I hope to see you at the Ascension. Jó van, így már összeáll a kép. Na, oké. Nem, mert annak továbbra se láttam értelmét. Hogy oké, van itt egy szinte... Egy mondatot nem tudok elmondani, úgyhogy ne szóljon valaki közbe. Tehát, hogy egy nagyjából halhatatlan ember elhagyja a földet, és éljen a semmiben egyedül. Hát persze, hogy nem egyedül, összegyűjti a híveket, és majd azokkal fog éldegélni, akik őt folyamatosan imádják. Come, sit with me. Gotta pretend I look up to Londra. Ebből mi lesz? I'd like to tell you a story. Once, I had a home on this world with the most beautiful view of the city. Me and my wife, we used to love to sit and watch the city lights twinkle in the evening haze. It's our moment of serenity. But then, the time of ashes came. And while the heavens offered an escape, only I survived and grasped the secrets of immortality. Evelyn, everyone I ever cherished, they were gone. And I was alone. Which is why I am so glad to have met you. Soon, you and I shall spend eternity on a new world. Every sunset. Together. Jó, oké. Így már tiszta sor. I'd rather sail into another typhoon than spend an eternity with him. Még mindig van? Vagy csak a felét jártuk be? They've been feasting like Imperials. Londra's benevolence, I bet. Igen, itt mi lesz? Semmi? Valahogy jobban kijön a matek a Gyűrűk uránál, mint 1400 oldal és 12 óra film. Hát, igen, a Gyűrűk uránál jobban kijön. De egyébként nem csodálkoznék azon mondjuk, hogyha a kiadó erőszakolta volna rá Peter Jacksonra a trilógiát a Hobbitra, de nem tudom, te biztos többet tudsz erről, mint én, kopaszkutya vagy bárki más. Ez a hologram effekt, ez kurva jól meg van csinálva. Na jó, körbejártuk, akkor menjünk amerre kell. Hopp, egy zongora. Kislány a zongoránál, vörösebb a vadvirágnál. STB. Várj, itt le tudunk menni? Hopp, itten van valami. Aha, itt a loot. És egy nagy loot is van itt, nagyon jó. Ezért érdemes mindenhova bedugni a kis órunkat, meg ki tudja, mit találunk. Igen, a kiadó volt. Na, hát akkor jól sejtettem. Look, Aloy. This one is
just... I have no words. De ezen nincsen semmi. Londra makes quite an impression. Hülye, passz. Isten, bágbaz. Egyszerre leforgatták. Ja, mint hogy a 3. Ja persze, hát a trilógiákat, azokat, amik már eleve trilógiának terveznek, az ezt csinálják. És akkor mindig van egy kis plusz idő még az utómunkálatokra a következő résznél. Na jó, menjünk tovább. Engedj be! Well, if it isn't our do-gooder and the barbarian. It all makes sense now. The time of ashes, the floods in the Great Delta. We've been trapped in a cycle of destruction, but soon we'll have a new world. It's quite a promise. And now that you've proved your devotion, you're ready for what comes next. Szeth will lead you there as soon as he returns. Not so fast. Your good deed in the wilds may have gotten you this far, but you'll get no special treatment here. Walter himself granted me the privilege of guarding the Ascension Hall. So until you complete your review and learn the words of attainment, this door remains shut. No exceptions. A köcsög. Okay, we will be back later then. És ha Quen ruhát vettem volna fel, valószínűleg semmi nem változott volna. Sounds like we're supposed to pass some kind of Londra devotion test. But who knows how long we have before this Szeth guy gets back. There's gotta be a faster way to learn whatever the words of attainment are. Hopp, ott hogy eltűnt a karakter. Vagy csak én láttam úgy? Don't think the words were in those Londra holograms we watched. They might help with talking to the others. Jaj, ne. We can convince them to give us a hand. Elhopportált. Igen, ilyen szép falakat, amiket ott egyébként megcsodálta, ott tényleg a 4-es metrónál bármikor lehet látni. Hát ott kompletten a Total Recall földi jelenetét le lehetne forgatni. Szia Kriszalan, hali, mi újság? Na, beszélni kell a többiekkel. Walter was as kind then as he is now. Hogy akkor is. Ott van valami? Aha! I'll get us a drink. In the meantime, remember what Walter said about embracing the future. Seems like you don't really share your friend's excitement about all this. I should be more excited, shouldn't I? It's okay to question things. Lon was thrilled when we got into the Ascension Hall. He can't wait to see what we'll be taking next, but I'm worried that all this is too good to be true. So why don't you just leave? I can't abandon him. We've been through everything together. Our missions, the typhoon, the shipwreck, and soon, the Ascension, I guess. De mennyi Quen... Jó, mondjuk egy egész flotta jött erre. Seems like most of the Quen are more than happy to follow Londra. So why not you? At first, I wanted to believe. I mean, everything he told us felt like it filled an emptiness, like maybe I'd finally found somewhere to belong. Then I remembered how the boards back home would tell us to follow the virtues of the legacy, to be good and honest. And then they dragged my father away for speaking out against an imperial decree. I'm not sure it's any different here. Walter might be a living ancestor, but with a cudgel like Szeth to do his bidding, his kindness is just as conditional as the Empire's. As far as anyone at your settlement knows, you went out into the wilds and vanished. How did you end up here? Lon and I were part of a scouting mission to the mainland, but things went bad fast. Baszki, létezik, hogy Szeth lesz majd Starving. Our boat was wrecked, and then Walter found a our hugica? camp, a living ancestor, emerging from the wilds to tell us we'd been chosen, that we were safe. It was easy to embrace. Everyone here has a similar story. Why didn't anyone send word to us? Not everyone is chosen. Walter says we must
leave our old lives behind if we're going to ascend. Nobody questioned it. But I should have. Annyit beszéltek már Zetről, hogy azt szerintem a Szejkának lesz a hugicája. Nagyon csodálkoznék, ha nem. You said Lon can't wait to see where you're headed next. Do you know what you'll find there? I imagine it'll be another kind of test, like here. And once you've been in the Ascension Hall, you're taken there by Zeth. He and his troops are the only ones who ever come back. Everyone keeps mentioning him. I get the feeling he's not really a friendly guy. As friendly as a Fireclaw. But it's not just him. The soldiers that follow him are like that too. Ó, de jó. I guess they know they can do as they like, now that they don't answer to the Admiral or compliance. You're right to be skeptical of all this. Londra is up to something. We need to get into the Ascension Hall to figure out what. And to do that, we need the words of attainment. I don't want to stir up any trouble. When Zeth comes back, he'll figure out that I told you. Does it have something to do with one of those Londra displays? This is important, Otosu. A lot of lives are at stake. It's related to what Walter said he valued most about his friends. Imádták őt. I guess he thought he was adored by them? No, that's not it at all. This was a bad idea. Oh, I Franz shouldn't be ugye meg. talking to you. Hey, it'll be okay. I promise. I'm sorry, I can't. Now, please, just leave me alone. Buktuk. That could have gone better. Don't think we'll be able to convince him to help us again. Maybe we should study up on Londra before we talk to anyone else. His light is all-knowing. De imádom az ilyet. Na, nézzük. Várjál, mit? A barátai, az ott volt, amikor a vacsorás jelenet volt. Az hol is volt? Nem, vagy veled kéne beszélni? Did you need something else? Igen, akkor a rohadt jelszóra van szükségünk. Azonnal mondd meg. Look, Kiral, we need your help. You said that the Ascension is almost here. Seika and I are trying to prove our devotion as fast as we can. But we're running out of time. We need to get into the Ascension Hall. But the only way to learn the words of attainment is to pass your devotion review. Unless you help us out. We're a lot like you. We've suffered so much until now. Storms, shipwrecks, hunter-killer machines. We don't want to go back to that. Well, we should all embrace his light. Perhaps even with a helping hand. Okay. It's kind of what Walter said when he sat with us and told us his story about where eternity lies. Ó, bazzeg. It's on a new world, right? As part of the Ascension? Exactly. Ah. You understand him so well. But I don't know. I really shouldn't be breaking protocol. Please, Kiral. We don't want to live in a world without Walter. Okay, I'll tell you. Only through devotion may I embrace his light. Only through him may I ascend to a new world. Thanks. We owe you one. I'm glad to have helped. May you embrace his light. No. Well, we got our words of attainment. Rennick should let us into the Ascension Hall now. Let's get out of Ja, biztos nem hallott, hogy itt beszéltünk tőle 20 méterre. I already told you. No one's getting past Imádom me kibekapcsolgatni a without the cinematic words of módot. attainment. Oh, we know the words. Seika. Oh, no. You should have the honor, Aloy. Only through devotion
May I embrace his light. Only through him may I ascend to a new world. No one's ever passed their devotion review so quickly. Well, we did, so will you get out of the way now? Ez kész, ezt lerendezte Aloy nagyon gyorsan. Vége. I don't know how much more of Londra I can take. Yeah, let's see what he's really up to. Nem kapcsolom vissza a facecam-et egyelőre, mert úgyis lesz szerintem még cinematic. De jól néz ki, bazzeg. All this time, they didn't even want to be found. We don't know if they all feel that way. Ja igen, mert ugye ezek a tengerészek azok, akik eltűntek. Something on your mind? Nothing. The Ascension Hall better have answers. That's all. Érdekes egyébként, hogy itt is az építmény olyan hasonló, mint az alapjátékban volt egy ilyen hasonló, azt hiszem talán Ted Farrónak a sírja, vagy milyen. Az is valami hasonló építészeti stílust. Walter Londra valami megváltozott van ma Nova hangsúlyában, az ellenszegülés apró jele. Kicsit igazítottam a beállításon, amitől újból szófogadóbb lett, de lefutatok egy teljes diagnosztikát, csak a biztonság kedvéért. Ja, az a kis kis gépecskéje. Már a kis csicskája és már ellene megy. Na nézzük azt a... Azt nem mondta, hogy lesz itt egy Gaia 2.0, mert hülyét kapok. Let's see where it leads. Just really building up the suspense. Must be quite a spectacle up there. Ancestors. That's how they'll ascend. Wow. Londra's building a spaceship, all right. We better take a closer look. Mindjárt. Várj Zola egy pillanatra, mindjárt csak megnézem, hogy pont... Real. It's all an illusion. Aj, de örülök ennek, hogy ilyen lassan mész, baszki. Ja. Nem, most állt vissza a normálra, ha arra gondolsz, Zoli, mert ugye kaptam egy bottámadást a héten, azt hiszem 22-én? Nem, még hétvégén, múlt hétvégén. Akkor felment ugye 30-al, és abból valamennyit leszettek. Le fog menni 200 alá egyébként, mert valami 180, nem tudom mennyien voltak a követők, amikor a bottámadás jött. És jöttek 32-en, tehát elvileg ilyen 190-re vissza fog zuhanni, mert néztem a listát, folyamatosan törlik ki őket. Igen, most a botok miatt ment fel ilyen 220 fele. De köszi szépen, hogy szóltál, már picit megijedtem, hogy még azon túl is vesztettünk. Csak illúzió, hogy egy kis mágia, meg mi? Tényleg ott már látszik, hogy illúzió. Ez egy hasonló raktár, mint ami volt egyébként az alapjátékban is, ahol a lidércekkel kellett küzdeni. Ki tudok ugrani? Wow, lehet, hogy nem kellene. Dehogy nem. Az én teremtményem, amelyet a szükség szült a Hórusz méhéből, sokkal fantázadúsabb, mint az ősi elődjei. Még sem láttam előre, csak remélni tudom, hogy elég gyors, hogy lehagyja az ő árnyéket. Mi van? Mit csináltál a Hórusszal, vazzeg? Hát az idióta. Jó, visszakapcsolom a facecam-et, mert szerintem most lehet, hogy lesznek itt agybajok. Azt meg úgy is szeretitek ki, hogy arra kéne menni. Akasztó... Ja, tényleg akasztópont, hallod. Na nézzük csak. Ups, azt a szuperhős landolást láttátok? Nem teszi ott a térnek, úgyhogy ne próbáljátok ki. Na, az a szuperhősös film, az tetszett. A Deadpool. De a múltkor ugye a szuperhősös filmekről beszéltünk, hogy mennyire nem komáljuk őket. Annak ellenére, hogy tök jól meg vannak csinálva. Na, a Deadpoolok azok tetszettek például. Tehát tudjuk, hogy miért. Poénok és gór. Nagyjából ennyi. És hát most szarrá van hype-olva a következő Galaxis úti kalauz őrzői, hogy
káromkodni fognak benne. Júj, bazzeg, júj! Hát hallott, tehát egy olyat eleresztelek, mint a Forfellane-ben volt, akkor leteszem a kalapom, de ezt szinte kizártnak tartom. Ez hihetetlen, tehát most komolyan azért örülünk, hogy egy Marvel filmben káromkodni fognak a karakterek. Hát zseniális. Jó, kicsit is meg kell becsülni. My focus. What's that sound? It's a warning, I think. For radiation, something toxic. It should be safe enough for now, but I'd better check out the ship. Okay. Tell me what Portfellén you a find. film, amit a szinkron tett jóvá. Egyébként igen. Tehát a Nagy Ferónak nagyon nagy szerepe volt abban, hogy az a film az rohadt jó legyen. De egyébként maga a sztori is, meg minden is egyébként egy akkora hülyesség volt, de nekem tetszett az a film. Eredeti, tényleg most így mondod, eredeti hanggal azt nem is láttam. Azaz szikla, azaz. Eszem falloszom megáll, azaz. Meg kóla burger, meg kóla kólát. Most csak jobbra-balra futkározok, mint egy tökörrugott vadmalac, de most már ott mi van? Na, azt fel kéne deríteni, akkor azt arra fogjuk. Ez, Éloj, nagyon gyönyörű vagy, köszönöm szépen, hogy leestél. A Kraven 18-as lesz, tegnap jelentették be. Most egy csúnya kérdés, mi az a Kraven? Hallottam valamit, de most egyszerűen nincs meg. Én nem láttam a filmet 25 éve, még a VSS korszakban néztük egy havernál, nem sokra emlékszem belőle. Olyan egy 15 éve láttam kb. Utoljára. Buddy time from the USA, azaz. És az meg az El Bundy volt. A Ed O'Neill. Csak ugye Forgács Péter adta a szinkront, és mondjuk jó, akkoriban nem nagyon ismertük egyébként. Hopp, nézd meg! Van ilyen, hogy én elhagyom a lootot? De most komolyan. De csak olyan van, semmi más nincsen. Friss nézőinknek mondom, hogy én nagyon sok mindenről híres vagyok. 1. Nem nagyon tudok beszélni. 2. Olvasni se. 3. A lootot kurvára elhagyom. Meg úgy nagyjából mindent, amit meg kell találni. Tehát ott van a szemem előtt, akkor se látom. Na jó, menjünk tovább most már. Viszont elvileg nagyon vicces, amikor agyvérzést kapok. A játéktól, vagy a karakterektől, vagy akármitől is. Oké, vagy ott van egy szoba, az elvileg nyitva van, mert világít felette a neon. Hát a neon hazudott. Nézd meg Szikla akkor a Forfellane kalandjait, mert ott... Mit mondtam, Forgács Péter? Nem Forgács Péter, rosszat mondtam. Balázs Péter. Elnézést, Balázs Péter volt. Az olvasáshoz szemüveg kellene, így 30 év plusz intézményesített képernyő bámulás után. Hát akkor most muszáj vagyok sokkolni a népet, aki még nem látta volna. Egyébként van. Nem azért, mert nem látok, hanem azért, hogy ne fáradjon annyira a szemem. Bár mondjuk most amilyen fáradt vagyok, lehet, hogy még jól is jön. Úgyhogy most én ezt fel fogom venni. Egyébként nem azon múlik, mert nem látom, hanem van egy ilyen részleges diszlexiám, vagy mi. Na, hoppá, 10 intelligencia, gyerekek, én innentől úgy megoldom a puzzle-öket, mint azt. Na, kész, ennyi. Kapaszkucs is írta, plusz 10 intelligence, ennyi. Na. De most ha innentől tényleg mindent megtalálok, mert mindent látni fogok, az csoda lesz. Ez nagyon csoda lesz. Na, ott valamit ottan kajtatni kell. Storage for Londra's followers? That can't be enough space for all of them. And MSP again. What does that mean? Igen, ezt az EGP-t, ezt már múltkor is láttuk az előző helyen, ahol voltunk. The rocket. The source of the radiation. That's why he grabbed data from that old prototype in his headquarters. De az nem működött. It must be how I'll get the lift he needs. A sugárzárás... Micsoda? Sugárzás, árnyékolás nem megfelelő, biztonsági paraméterek felülbírálva. Ja, igen, ez amit mondod, hogyha elindítja, akkor nem tudom hány ezer kilométeres körzetben minden élettelenné válik. Köszönöm szépen, Zoli. Ja, lehet, hogy tényleg ilyen délutáni streameket így kéne nyomni azért, mert a hajnali 4 órás kelés az megteszi ám a hatását, meg plusz még a 8 óra munka.
plusz 10 kitartáshoz mi kell? Kávé. Egyébként igen. Csak tudod Szikla, az olyan, hogy megiszod, így felmegy, aztán szépen lassan elkezd csökkenni. És az a baj, hogy utána még ráiszol egyet, az már nem megy fel addig, mint az előző, hanem csak a feléig, aztán a negyedéig, és aztán az semmi hatása nincs, de lesz egy hatása. Rohangálhatsz oda is, ahova a király is gyalogjár. Igen, a beszéd az... Na, a beszéd javításához mi kell? Mondjuk nyugalom, nagy levegő, meg egy logopédus. Szerintem még az se ártana. És lehet, hogy oda kéne menni. Nem oda kéne menni. Az mi az ott az? Nem nagyon mutatja nekem a térkép, de... Mit csináljak én itt? Ha itt leugrok, tuti meghalok, nem? Egy akasztópont. Egy darabig jó, de nálam lefekvés előtt egy kávé kifejezetten segít, felpörget, aztán összeesek tőle. Lefekvés előtt? Hát lefekvés előtt 6 órával már nem lenne szabad kávét, vagy bármilyen koffein tartalmú italt. Én is kurva jót alszok tőle egyébként, mert én úgy vagyok, a szervezetem fáradt, az tök mindegy mennyi kávét nyomok be, az elalszik. De az alvás minősége már azért nem olyan, mint kéne. Na, most mondjátok csajok, hogy mit kell csinálni, na akkor, amikor egyértelmű. Most ugassatok, már elnézést, bocsánat a kifejezésért. Nem, mert a tököm tele vagy az összes NPC dumál, hogy nem ez kéne, nem az kéne. Most el vagyok tévedve, és azt se tudom, hogy mi merre. Te figyelj, az a csaj az odafagyott. Létezik, hogy ebből még baj lesz. Oké, nézzünk egy külletést, hogy mit kéne csinálni. Szkenned le az űrhajót, de hát már megtettem. Vagy... Ó, banyek! Aha! A Horus nyomtatója baszki, mint a Death Strandingben. Itt is nyomtatnak mindent. Kettő fahéjas almás Red Bull lesz nálam éjjelre. Na hát reméljük, hogy segít, de talán, hogyha aludnál előtte, az még jobb lenne. I don't like that look. What did you find? The Horus. It has a special component. One that can make almost anything you can imagine. Parts, tools, even entire machines. Londra has rigged it to build what he needs for his ship. But in order for the ship to leave, it needs a ton of power, way more than what Londra could achieve with what he had. So he went looking for something from his old company. Exactly. Part of the data he got was for a blueprint, for a kind of boost. One that's as toxic as it gets. If this ship gets airborne, it'll spread a poison from here to every tribal land in the region. Everyone will get sick and die. There's still something I don't get. Why would Londra do all of this just to get off this world? Oh, this again. Igen, Nemezis nem akarja elmondani. My people are the ones that are caught up in all this. My sister. I deserve to know.